csak semmi dolgon nem akad. Eszébe jutott, hogy tenni kéne valami nagyon fontosat. Elmente hát Malackához, hogy meg lessen, mit csinál. De Malackánál itten akkor senkit nem talált. Így hát elindult hazafelé, miközben sűrű hult a hó. S arra gondolt, hogy otthon talán akad egy kis ennivaló, hogy kimelegedjék, ugrándozott, s jó nagyokat lépett, s a hidegre való tekintettel énekelni kezdett. Minél inkább havazik, annál inkább hull a hó. Minél inkább hull a hó, annál inkább havazik. Hull a hó és hózik, pici mackó házik. Hull a hó és hózik, pici mackó házik. Mint minden medve, szereti a mézet, és ez nem csak a féle szerény vélemény, hanem határozottan állítom, hogy tény, tény, tény. Ezért mikor... Úszik a vízben a ponty meg a harcsa, alszik a nádon sok katica. Locsan a tóban a nagy hasú garda, éhesen ugrik fürge csuka. Hangszavú csónakot ringat a hullám, benne pihennek a vénevezők. Kis kacsa alszik a nagy kacsa hátán, sorra kinyílnak a tarka mezők, a tarka mezők. Na, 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 na. Béka kuruttyol a nád sűrű